Sziasztok srácok, én Nova vagyok, és ebben a videóban nem más lesz, mint, hát hogy mondjam már, Robloxozni fogunk. Bocsánat a hangomért, csak ilyen náthás hangom van. Na, nem mutatom a pillanataimat. Mutatom a pillanataimat. Van egy espresso rasszínya, mert ugye ma volt event. Meg egy rossz orkalitas. De fent vannak a legjobbak. Graipus Medusi, most kell majd a 500 millió. Packrafterat, Los Combinaciones, egyik barátommal trédeltem. A Six Sevens Lucky Blockból nyitottam, és ezt meg ma nyitottam a Case Crocodile, azt hiszem, nem tudom. És igazából, igen. Ó, mindjárt lemerülök. Mit akartam? Nem megyünk a FIFA-ra. It's in the game. Van a zsepi. Itt 110-es a csapatom. Majd befrendelhettek nyugodtan. Ugye mutatom a nevem. Hova? Itt van. Várjátok. Igen. Ott van bal oldal fönt. Ha akartok, befrendelhettek. Még Brawl Stars akkomat is megmutatom. Holnap lehet, hogy egy barátommal lesz egy videó. Hol van? Ja, igen, 61 brawlerem van. Ugye a Shelly, Nita, Colt, meg van a Woody. Most gyűjtök a Easy Hypercharge-ára. Bull, meg van a kedvencem. Kedvenc blokkom. Megvan ez, és ez a kedvencem. El Primo. Barney. Ugye Poco. Rosa. Jessie. Kedvencem ilyen Dynamite. Pick. 8-bit. Rico, amit kiítottam ezt a 3 híreset. Daniel. Perry. Carl. Jack. Gus. Bo. Stu. Hát még egy kedvenc brawlerem. Piper. Pam. Frank. Bibi. Bell. Nini. Vagy Dani. Ez a Edgar 1000 kupából, de folyamatosan meghaltam, azért bagoltam, és 900 kupá lettem. Griffet kiítottam. Jill. Colette. Ash. Mandy. Maisie. Ugye Hank. Pearl, ha jól mondom. Larry. Levry, nem tudom, hogy jól tettem-e. Shade. Trunk. Mortis. Tara.
Byron, Squeak, ugye Gray, várjál, megvegyem. Ja, semmi. Ugye Melody, Meow, volt nem tudom mi, Ali, Lumi, Jaeyoung, igen, Ali, Mina, hogy van 11 izén? Az kemény, lehet erre gyűjtök majd. Jó. Spike, Leon, Amber, ugye Meg, Search, mi? Secret, azt kell. Ez egyik barátom nyitotta, Cornelius és Kenji. Ez is. Lehet inkább ezt hiszem. Mindegy. Nem harmadikos vagyok, negyedikes vagyok. Bejöhettek ebbe, hogyha akartok, de nem muszáj. Azért van 2000 kupától lehet jönni, van egy barátom, aki 9000, nem tudom mennyi, és azért inkább, mert régebben ilyen 2000-3000 volt kupás, most akkor arra váltottam, de amúgy egy kupás vagyok. Igen. És ugye megvan a Pro Pass. Voltam már Diamond, de annál több nem voltam. Igen. Az kemény lenne, hogyha mindent megcsinálnám egyszerre. Fortnite-ban nekem megvan a Simpson család Pass. Csak most nem bírom megmutatni, mert nem telefonon vettem meg. Mit akartam? Igazából szerintem ennyi. Ja, ezzel a barátom. Mióta ez a broírító képe? Ja. Ez kemény. Surprising my fiancé with a Most inkább elsogom. Mit mutassak még? Ja, 99, várjatok. Az már egy napos vagyok. Aki akar, befrendelhet. Így hívnak Noel. Mit akartam? Ja, ezért. Itt is befrendelhettek. A ID-met nézzétek, azt ott befrendelhettek. Várjátok. Hány frendem van? Jó sok. Remove. Pro Max, nem? The Rare Kebab. Úristen. Ezt ismerem. Ó, úristen. Azóta nem játszott, mióta ez a második legjobb barátom. Ez nem ez igazi. Nem tudom. Vannak ezek. Igazából én a 35. vagyok.
első anyukámnak várjátok, nem tudom ki, de ő amúgy nagyon jó játékos. Minden megvan neki. Várjátok. Mi a szar? Kezében már 1000 kupás. Azt a kuka. Mi szarén? Igazából ennyi, de lehet lesz majd Fortnite-os videó. Itt nem volt töltve nekem, de mindenhol letiltottak valamiért, nem tudom miért. Igazából ennyi. Hát lehet, hogy legtöbb barátommal lesz a videó. Stumble Guys, az is, hogy már hogy néz ki, az jó. Na, várjál. Úristen. Ezt kitűrűlte le? Nem tudom. Én biztos, hogy nem. Igazából akkor lehetünk egy picit írt, utána nem megyek utána aludni. Amúgy nem ennyi éves vagyok. Picit lejjebb vagyok. Sőt, nem picit, tudod. Most leszek 10. Ez is megváltozott ez a játék. Nem ilyen volt. Nem Halloween-es volt. Akkor még a Brawl Stars-szal volt együtt. Kösz. Bocsánat, hogy szép magunk amúgy. Láthás vagyok. Ilyen bénol lehet. Ó. Az kemény. Álljatok. Na, ennyi lett volna a videó. Ha tetszett, nyomatok egy lájkot és iratkozzatok föl, én Noel voltam.